Sziasztok, látszok ebben a mai videóban, itt van velem Ádám és Peace Control, 1v1-ezni fogunk, megnézzük, hogy kinek nagyobb a rangja, azaz tudása. Jó, még nem biztos, lehet, hogy a végén még elvársz. Jó, mindegy, és akkor nem is rossz ötlet. Csinálját velem. Na, és akkor első, legfontosabb dolog, iratkozz fel. Köszönöm szépen. Ja, és akkor igen, like. Jó, like, és akkor közben robbanjon az 1v1. Nézzük meg. Hát, én is töltök. Na, én bent vagy. Na, new. Na, az jó lesz. Nekem? De bent vagy? Nem tudom. Tölt. Akkor. Na. Én PC, egyértelmű a kedvencem. 240 FPS-es. Hát hogy érted azt? Nem tudom a fajtát. Ne csak pumpot, legyen SMG-s. Na gyere. Gyere már! Aha. Szép volt. Ja, nagyon. Miért szedném lejjebb? Azt nem ígértem. De alapból lent van, nem van nagyon. Jaj. Nem éreztem. Jú. Talán hát. Azt hogy? Hol vagy? Az anyád picsája. Crazy! Craig, ja.
Nem mondok meg. Vagy. Nem. Nem, mert az anyám, az nem az anyám. Júj! Van mini. Hozzánk. Azt mondtad, hogy nem tudlak már megölni. Nope. Gyere, gyere, de amúgy miért nem jössz rám? Úgy lenne a legkönnyebb megölni. Azt nem engedem. Nem. Lázad! Szerintem itt már mi a szar? Kifutott a falon. Mert ez igaz. Tényleg kifutotta. Csak az volt a baj benne, hogy ez nem fal volt. Júj! Júj! Hagyjam magamat? Ó, szép volt. Na srácok, ennyi lett volna a videó. Köszönöm, hogy végignéztétek, és ezért nyomjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel rám. Sziasztok! Na srácok, mielőtt elmennétek, egy utolsó 2 dolgot akarok mondani. Első az, hogy Ádámnak nem volt hangja. Nagyon sorry, de nem tudom, hogy mi a baj lehet. Második pedig az, hogy hogyha tetszett a videó, akkor iratkozzatok fel, és nyomjatok egy lájkot. Úgyhogy, ja, na csumi.